$4700 környékén jár az Ethereum. Az elmúlt napokban brutálisan megindult a token ára, valószínűleg a gyenge inflációs adatok miatt is, és ha megnézzük, nem is olyan régen még $2500 sávon pattogott az árfolyam, aztán hirtelen ugrott egyet egészen 3500-ig, ahol eltöltött egy kis időt, és most, ahogy egyre több hír szól az felé, hogy mindenki Ethereum-ot vásárol, főleg az intézményi befektetőkre gondolok, így brutálisan megindult az árfolyam. $4700-nál járunk, és nagyon-nagyon közel járunk itt a mindenkori csúcshoz, a 4800 valahány dollár, úgyhogy lehet, hogy akár már estére csúcsot döntünk. Neked van Ethereum-od?